2016. április 5-e és május 14-e között már 9. alkalommal szervezi meg a 40 napos csoportos pünkösdi zarándoklatát a Mária út Egyesület Budapestről Csíksomjóra. A zarándoklat útvonala a második napon Budapestről Csömör, Kistarcsa és Kerepes érintésével haladt Mária besnyő felé. A zarándokcsoport április 6-án délután 1 órakor a kerepesi Szent Anna templomban pihenhetett meg, ahol Frajna András helyi plébános fogadta őket. Szeretettel köszöntöm a kedves zarándok testvéreknek, és kívánok hozzá olyan lelki erőt, mert erre is szükség van, nem csak a testi erőre, bár nagy vállalkozás ez is, hogy ilyen igazán készséges lélekkel indulnak-e ekkora hosszú útra, és aki hát innen helyből vagy az út folyamán csatlakozni tud, buzdítjuk is, hogy sikerüljön nekik is legalább egy részét az útnak megtenni. És majd pünkösdre, hogyha majd a végcélba érnek, akkor a szűzanyánál mi is kérjük, hogy egy fohászt mindazokért a találkozási helyeken élő hívekért egy fohászt mondjanak majd. A kerepesi polgármesteri hivatal nevében Kis Károly, a város alpolgármestere üdvözölte a gyalogos zarándokokat. Néhány mondatban bemutatta a települést, majd feltűzte a város szalagját a Mária út zarándokainak zászlójára. A Mária út komoly erőpróbája a testnek és a léleknek, ugyanakkor lehetőséget ad a zarándokoknak az elmélyedésre, imádságra, bűnbánatra, áltatos cselekedetekre és beszélgetésekre. Több résztvevő már sokadik alkalommal járja végig a zarándoklatot. Most 6. alkalommal megyek Csíksomjóra, gyalog, utóbbi hármat, én Rászkevén születtem, és Rászkevén indultam most tulajdonképpen vasárnap reggel 6 órakor, és 2 nap alatt fölgyalogoltam a Szent Andra rétre, honnan egyébként ez a csapat indult, és akkor kedd reggel 7 órakor indultam a többiekkel Csíksomjó felé. Most harmadszor én nekem nem mondom, hogy kell, hanem én rám bíztak, hogy ezt a csapatot vezessem, tulajdonképpen egész odáig. Hát igen, hát az igazság, hogy én már ismerős vagyok, mindig ugyanarra menjünk, és ezáltal én rám esett a választás, hogy én vezessem őket. Lelkiekbe utazunk, azt ad ilyent mondani, ezt át kell élni. Ezt nem azért nem tudom elmondani, mert titkos, hanem azért, mert ezt nem lehet. Tehát nem lehet, aki ezt az utat nem jár, vagy nem zarándokol, az nem tudja azt, amit mi átélünk. Ugye mind itt is most kerepesen vagyunk. Itt is egy nagy szeretettel várnak, Csömörről jövünk, vagyis nem Csömörről, hanem Árpádföldről jövünk, Csömörről is vártak bennünket, tehát helyi közösségek, ezek úgy minden templomban betérünk a katolikusokba is, helyi közösségek várnak bennünket, tehát azt a szeretet, amit ezt az úton kapunk egymástól is, és a helyi fogadókta azt, hogy ilyen mondani, azt át kell élni. Ez rettentő sok erőt ad nekünk, tehát a napi tovább haladásba szabad ilyen mondani, tehát hogyha este úgy érezzük, hogy nincs tovább, ha volt ponton, akkor is másnap olyan erőt ad ez nekünk, hogy tovább tudjuk folytatni. Mi vagy 6-szor megyek, van rálátásom, nagyon kevés lemorzsolódás van, azért vannak ugye olyan lábsérülések, láb problémák, hogy valakinek vissza kell fordulni, hát reméljük az idén ez nem így lesz. 14-en vagyunk most, akik Pestről indultak, és szeretnénk eljutni Csíksomjóra. Minden nap megvan az a szállásunk, ameddig el kell menni, ezt ugye az Egyesület leszervezi, ha esik, ha fúj, tehát akár bármilyen idő van, menjünk. És hát oda szoktunk érni. Ez nagyon jó van elindítva az út, ha szabad ilyen mondani, mert először ilyen 20-25 km gyalogolunk, tehát amikor igazára itt a Mátrajabán mondjuk szombaton menjünk át a Sárhegyen Gyöngyösről, egy kicsi emelkedő már, akkor egy kicsit már bele rázolunk, azt ilyen mondani. Szabocs, vannak ugye Nyírszőlős körül, vannak Máriapocs, után menjünk 30 km fölött, ami mondjuk hosszabb, és hát mondjuk, ha úgy tetszik, egy kicsit nehezebb, de az már harmadik hét van, és addig, ha szabad ilyen, bejárodnak a lábak. Erdélyben, igen, Erdélyben ottan azért a domborzat más, de ott is azt mondja, hogy mikor odaérünk, akkor már gyakorlatilag könnyebben veszük az akadályokat. Most tudva le, hogy ennek a mostani csoportnak is az átlag életkora 60 év fölött van, hogy azoknak az embereknek
vagy asszonyoknak van annyi idejük, hogy ki tudnak szakadni ebből a annyi időre, hogy a munkahelyük nincs már, vagy nyugdíjasok, tehát ki tudnak ebből szakadni. Ezáltal ugye nem mindenki tudja hozni a zsákját, de ez is megoldják a helyi szervezők, hogy azokat vigyék, hogy ne záródjanak ki ebből az útból. Tehát fizikálisan nem mindenki lenne arra képes, hogy az egész 40 napra való úti csomagát vigye, de ez is megvan oldva. Tehát gyakorlatilag nekünk az a dolgunk, azt szoktam, hogy csak hogy menjünk, mert a szervezők, a Mára út szervezők ezt nekünk leszervezik egész Pünkösdig ezt az utat. Tehát mindig nem kell ideges, tudjuk, hogy mindenhol várnak bennünket, hol fogunk megszállni. Mindenhol van ágyunk, vagy ha nem ágyunk, matracunk, tehát tulajdonk a tisztálkodási lehetőség. Tehát gyakorlatilag nekünk szabad ilyen mondani, megint azt mondom, csak az a dolgunk, hogy menjünk. És hát ugye vannak helyi csatlakozók, vagy akik egy hetet, vagy pár napot jönnek velünk. Hát a napi reggel utáni ma egy szentmisén vettünk részt, amit egy lengyel országbusz származja szelebrált nekünk Árpádföld, és úgy indultunk el. Útközben énekeljük által Máriás énekeket, énekelünk, rózsafűzlét mondunk, és így ment ez a kis csapat, arra szól előre 6 hétig. Nyíregyházáról érkeztem, és hálából megyek a szűzanyához, mert 5 évvel ezelőtt volt egy súlyos műtétünk. Férjemnek ajánlottam fel az egyik vesémet, mert vesebeteg volt, és mindketten egészségesek vagyunk, és hálából megyek a szűzanyához. Hát az út során imádkozunk, templomokat érintünk, hát nagyon sok ima van lelkiekben, segít felkészülni a megérkezésünkre. Egyre jobban nyílik ki az ember szíve Isten felé. Esd le, kérünk Istenünk, vezesd, oltalmazd, és minden testi, lelki jóval áld meg útra induló testvéreinket. Jóságos áldásoddal töltsd be lelküket, és mindazokat, akikért ott fohászkodnak. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. A Budapest és Csíksomjó között vezető Pünkösdi zarándokút több mint 900 kilométer hosszú. A búcsújárás hagyományaira épül, a résztvevők az út során a Kárpát-medence Mária kegyhelyein haladnak át, érintve több száz települést. A Mária Besnyői kegytemplomhoz április 6-án az esti órákban érkeztek meg. Nagy szeretettel köszöntöm a Csíksomjóra tartó zarándok testvéreket, akik minden évben itt pihennek meg egy éjszakára Mária Besnyői szűzanyánál. Számunkra mindig öröm fogadni ezt a zarándok csoportot, látni azt, hogy vannak lelkek, akik nem sajnálják az időt és a fáradtságot attól, hogy egy kicsit a lelkük tekintsenek, és emlékeztessenek mindannyiukat arra, hogy az egész életünk egy zarándokút, és a zarándokút végén szeretnénk megérkezni Istenhez. Gödöllőváros emlékszalagját Pece Dániel alpolgármester tűzte fel a zarándokok zászlójára, ezt követően pedig szent misét mutattak be a jelenlévőkért a Mária Besnyői templomban. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret,
és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Könyörögjünk! Kérünk Istenünk, légy irgalmas a te népedhez, és minket, akiket a mennyei misztériumokba beavattál, vezess át a régiből az új életbe, Krisztus, a mi Urunk által. Kísérjen benneteket tudatokon a Besnyői Szűzanya. Amint említettem a szentmise kezdetén is, most átléphettek az irgalmasság kapuján, és aztán ott a Szűzanya előtt tisztelegve az éjszakai nyugalomra térhettek itt Mária Besnyőn. Csend van, békesség. Hát ezt a békét vigyétek magatokkal, és osszátok mindenkinek, akivel találkoztok. Most pedig kérjük rátok és utatokra jó Isten áldását. Az Úr legyen veletek! Boldogságos Szűz Mária közbenjárására áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Szentmise véget ért, küldetésetek van, menjetek békével. Isten legyen. Messziről jöttem, messzire megyek. Nem első alkalommal, Kanadából képviselem az ottani magyarságot, és igaz szívemből kívánom mindenkinek, hogy azt az utat járja, amelyet én most. Én, mint ritkán hazatérő, minden helyen szentséget találok. Talán most ez az utolsó állomás, amely megragadta a szívemet, a képzeletemet, és elérzékenyültem, mert hogy a fogadtatás és minden, amit nem lehet szavakba se foglalni, mindenhol szeretettel fogadtak, személyesen utat járó emberként nem először vagyok olyan helyzetben, hogy megkaptam, amiért jöttem. Mindenki zarándok ebbe a világba, ha nem is tud róla. Idézhetnék egy kis kitérővel Makovec Imre után szabadon, hogy minden fának gyökere is van. A gyökér lefelé mutatja az utat, a lomb fölfelé. Zarándokok vagyunk, hűséggel tartozunk magunkhoz, nemzetünkhöz, és ha befelé, ha kifelé, kövessük, amit szívünk diktál. A 40 napos Mária út, mely Közép-Európa zarándok útja, harmadik napján, április 7-én Mária Besnyőről Domonyvölgy, Bag, Aszód, majd Kartal felé haladt tovább. A zarándoklathoz egy-két napra is csatlakozhatnak, de a végcél, hogy a pünkösdi búcsúra megérkezzenek Csíksomjóra.